Volt futár, aztán én azt beraktam úgy, ahogy volt a táskám, azt elvittem melóba magammal a kajának. Azt így bontom ki munkahelyen, így kajálok, minden, azt így nézem, és szaglászom, olyan érdekes szaga volt neki, már akkor is azt így azért felnyitom, és geci, hallod, penészes volt a hús. Penészes, az egy darab hús volt penészes, de ilyen foltokban. És látszott rajta, hogy az nem ilyen friss penész, ami így akkor keletkezett, hanem hogy alapból penészes volt a cucc, és azt úgy sütötték ki penészesen az olajba, abba az olajba, amiben sütik a többi cuccot. Na mindegy, aztán ugye kiraktam Instára, meg megjelöltem rajta a KFC-t, aztán írtak, hogy nagyon sajnálják, meg azt akkor, hogy vegyük fel a kapcsolatot, azt akkor kivizsgálják. Azt akkor majd lehet, hogy kapok valami kártérítést. Ja, nagyon gusztustalan volt, bazd meg. Tudod, olyan szaga volt neki, geci, fúj. Kiszopja a faszomat a KFC. Kiszopja a faszomat a KFC. Úgyhogy ja, ez volt, ennyi volt a sztori. Hallott, tegnap farsangra beöltöztem, szóval napozt, azzal nyertem jelmezverseny. Na, ennek örülök. Behívsz, öcskös, most nem? Nem lehet. Onnan is meg kell gondolni, hogy rendel az ember, amúgy, ja, geci. Lajcsi, kérsz chipset? Nem, köszönöm. Annyi chipset ettem be az elmúlt egy hétben, hogy már hány ingerem van tőle. De kajak. Expecto patronum. Ez jó. Szupi. Ez rendesül. Nem nézted meg, amit írtam, pedig örültél volna sokáig. Megnézem majd, csak most live-ba vagyok vágod, de mindjárt ránézek gépen. Kötetik törtött a pánika, és nagyon gatyának voltak eddig a napok, azt vágom. Szar. Pa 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 pa. Ey, ja, ey. Lepoztam az egészet, geci, most kezdhetem újra kajakra. Ebből állt a kurva élet, lassan már a kiló kenyere se futja. Elkövetem ugyanazt a hibát, mint a téve. Olyan vagyok, mint egy hulla, akit magammal húztam az elején. Lassan már kajak a nevemet se tudja, ey. Torzul a fész, a mimika, sarokba szorít a lirika. Gyulladjon rátok a klinika, köcsög, mondd, hol van az építő kritika. Mert ami marad, a zsebre teszem, de nem kívánja már a szervezetem. Csak flashelem a hangokat, éjszaka meg a repedéseket a mennyezetem. Mert mindenki maga mögé szorított, akinek hagytam. Mindenki a saját érdekeit, lesi meg az, hogy húzna hasznot rajtam. És hogyha számíthattam rátok, akkor se nyitottátok ki a szátok. Hol van a becsületetek, bazd meg, hol van az építő kritikátok? Ey. Ja. Ey, ja. Hol van a szoba, aminek az ajtaját, hogyha kell folyton magamra zárom én. Hol vannak a lájkok, hol vannak a feliratkozások, ey. Hol vannak a lájkok, hol vannak a feliratkozások. Hol vannak a lájkok, hol vannak a feliratkozások, ey. Geci, random toltam egy rappet, mi a fasz? Igaz, jó régi szöveg. Egész nap elérhető voltál Facebookon, Mara, amúgy. Hát, amúgy azt nem vágom miért, de sokan mondják, hogy ezzel elérhető vagyok, az közben meg alszok, geci.
Komoly, mi a véleményed a vásárhelyi vidiről? Azt írtad, kurva jó, geci. Amúgy jó volt tényleg. Jó, de hát ezt a poént amúgy már elsütötték páran. Ezt a hódmező vásárhelyt. Na. Ma van a szülinapom. Tudom, nem érdekel senkit. Boldog születésnapot kívánok neked innen is hódmező vásárhelyről. Puszilak. Jó estét, Lajos, hello. Azért, mert szar az egész rendszer, sokszor mutatja, hogy elérhető az ember, az közben nem is. Hát nem van nálam valószínűleg azért van, mert én úgy alszok, hogy közben fel van oldva a telóm, fülhallgatón megy a fülembe a cucc, a YouTube. Azt lehet, hogy attól nem tudom. Hol vannak a lájkok, hol vannak a feliratkozások, ej. Egész nap az ébregy felmegy a fejembe, az melyik? Ja, tudom. Flash, az jó. Amúgy az egy jó szám. Hogy tehát tegnap a Valentin nap azon kívül, hogy nekem a faszom ki volt tőle. Amúgy mondom sehogy, geci, már kérdezték, de kajak sehogy. Nem történt semmi, elmentem melózni, az asszony is elment melózni, kapott egy csokit, azt kész. Ennyi. Éjszakáztunk mind a ketten, azok itthon se voltunk. Hey yo, what's up? Hey yo, what's up, my G? José.